Sziasztok, Laci vagyok. Az első autómat körülbelül 2012-ben vásároltam, az egy fekete B2-es Vectra volt. Körülbelül egy 2-3 évig használtam, aztán szerettem volna egy kicsit jobban felszerelt változatot, és meg is vásároltam a második kocsimat, ami szintén egy B2-es Vectra volt. Aztán azt is egy körülbelül 2 év használat után úgy gondoltam, hogy szeretném egy picit sportosabb, picit erősebb gépkocsira lecserélni, és elkezdtem nézelődni a német használt autópiacon. Igazából az első opció az a G-Astra OPC volt, amit szerettem volna, de nem igazán találtam olyat, ami minden téren megfelelt volna az igényeimnek. Tehát vagy a szín nem volt megfelelő, vagy a felszereltség, vagy az állapot. Úgyhogy egy 2-3 hónapon keresztül nézelődtem, és akkor bukkantam rá az i500-as Vectrára. Nagyon megtetszett a hirdetés alapján, illetve a képek alapján, de nem igazán tudtam, hogy mi is az i500, és ugye utána néztem az interneten, és láttam, hogy ez a B-Vectrának egy limitált szériás kiadása, és nagyon megtetszett, és úgy gondoltam, hogy akkor nem G-Astra OPC lesz a választott, hanem maradok továbbra is ezen a vonalon, B-Vectra, és akkor megpróbálok egy ilyet megszerezni magamnak. Svájcból származik, tehát svájci volt. Megszerveztem a hazautat, és sikeresen 2018-ban sikeresen Magyarországra haza is ért. Hát ugye, mivel svájci volt, ugye nem uniós ország, ezért a szükséges ügyintézés egy picit bonyolultabb volt, mint alapesetben, tehát vámot, illetve áfát kellett befizetni rá. Aztán ezt követően már az ügyintézés menete ugyanúgy zajlott, mint hogyha egy németországi használt autót vásároltam volna. Ugye köztudott, hogy a svájci autópiacra azért érdemes vásárolni, tehát egészen jó karbantartott, jó állapotú volt az autó. 146 000 kilométerrel hoztam haza, és most van benne 180 000. Mivel ugye Svájcból származik, azért rozsda volt rajta, úgyhogy tehát a fényező barátom, aki rendbe rakta nekem, illetve kapott alvázvédelmet is. Azóta nagy előszeretettel használom, tényleg semmilyen problémám, panaszom nem volt vele. Amikor megkapta a magyar rendszámot, kapott egy komplett olajcserét, az összes szűrő ki lett rajta cserélve, illetve egy vezérlés lett rajta cserélve, egy-két ilyen kopó alkatrész, illetve gumitömítés, ami ugye előregedett az idők során. Azt követően a szükséges olajcseréken kívül semmi máshoz nem kellett nyúlni. Ugye kompletten az egész gépjármű nekem tényleg kívül-belül nagyon tetszik és nagyon megfogott. A V6-os motor az, ami talán a leginkább, mert ugye nekem az előző 2 autómban egy sima 4 hengeres benzinmotor volt, és ugye egy 6 hengeres, egy V6-os motor teljesen más érzést, más feelinget tud nyújtani. Tehát erőbe is, illetve hangba is. Hogy mi is ez az i500, mert ugye annak idején én sem voltam teljesen tisztában vele. 1998 és 2000 között gyártották. Az I betű az Imser cégre utal. Ő az, aki úgymond feltuningolta egy picit a gyári állapottól. Az 500 pedig a tervezett darabszámra utal, mert 500 darabot terveztek belőle gyártani, viszont annyira nagy volt rá a kereslet, hogy összesen 1577 darab készült belőle. Ilyen 4 ajtós szedán változatban, illetve kombi, azaz karaván változatban.
kizárólag egy módosított 2,5 literes V6-os motorral lehetett őt kapni, ami 195 lóerős és 240 Nm-t tud. A széria B Vectrát is szerelték 2.5-ös V6-os motorral, az 170 lóerős volt. Itt ugye az eltérés, az a plusz lóerő, az abból származik, hogy a 3000-es motornak a vezérműtengelyét kapta meg, illetve az IMSER módosított a motorvezérlőn, és így lett 195 lóerős. Gyárilag az IMSER annyit módosított, hogy 20 mm-rel így a hasmagasság lejjebb került, a sportlengés csillapítókat kapott. Továbbá ugye a szériához képest a 288 mm-es féktárcsát elő 308 mm-esre cserélték. Az első és hátsó lökhárítók lettek ugye változtatva, egy IMSER hátsó kipufogó dobot kapott, illetve a belső résszel kapcsolatban, ami módosítva lett rajta, ugye egy különleges háromágú IMSER sportkormányt kapott, Recaro által egy bőrbelsőt. Egyébként az alapfelszereltségként plüssbelsővel volt felszerelve a gépjármű, opcióként lehetett kérni hozzá fekete bőrt, illetve majd később vajszínű bőrt is. Amit még módosítottak a beltéren, az a titánszínű konzolok. Gondolok itt a műszerfalt körülvevő konzolra, az óracsoportot, a kézifékkar alatt lévő kis tároló része, tehát ezek mind ilyen titánszínűre lettek lecserélve. Felszereltségét tekintve én úgy tudom, hogy a napfénytető, ami hiányzik belőle, illetve a színes kijelző. Ezen kívül minden akkori extra megtalálható benne. Gondolok itt a xenon fényszóróra, tempomatra, a digitális klímára, ugye a teljes bőrbelsőre, a bordkomputerre, tehát gyárilag ülésfűtés is van a kocsiba, illetve ez teljesen gyári állapotban van, kívülről, belülről. Egyedül, amit most láttok rajta, az a felni, mert egyébként egy 17 szoros BBS felnivel jött ki a gépjármű, az is megvan hozzá, azt nyáron szoktam használni, úgyhogy most télére lett felrakva ez az OPC Snowflake felni, ami a H-Astra OPC felnie. Hogyha az autón bármilyen gond, probléma van, azt mindig igyekszek gyári alkatrészekkel pótolni. Egyébként a széria Vectrához képest, tehát ugyanazok az előírások vonatkoznak rá is, az olajcserét sem kell sűrűbben elvégezni. A lényeg az, hogy ugye mivel egy nagy szívómotorról van szó, hogyha megfelelő időben megkapja mindig az olajcserét és minőségi, tehát a gyár által előírt olajat kapja, akkor igazság szerint örök élet. A mai értékéről igazából azért nem szeretnék nyilatkozni, mert ugye itt Magyarországon nagyon sok embernek ez csak egy B Vectra. Viszont Németországban, Svájcban egy igazán megkímélt és kevés kilométeresért egészen komoly összegeket el szoktak kérni. Itt igazából ismerik, és ugye ott azért az a pár darab, ami van, nagybecsben tartják. Tehát most én itt mondhatom azt, hogy mondjuk 10 000 euró lenne az, amiért mondjuk én, ha eladnám, ezt itthon nem biztos, hogy sokan megértenék. Hogyha jól tudom, az országban 6 vagy 7 darab van regisztrálva ebből a típusból, tehát ezáltal ugye nincs is eladó Magyarországon. Németországban, illetve Svájcban szokott lenni egy-egy példány, ami ilyen kiemelten szép állapotú, az nagyon-nagyon ritka. Ilyen középkategória, középállapotban lévők szoktak lenni, ilyen 7-8 darab a német használt autón eladó. Hétvégi autóként használom általában, tehát Opel találkozókra szoktunk vele elmenni, illetve hétvégén kirándulni. Hétköznapjait azt általában garázsban tölti.
megvásárlása után az első, ami tervben volt, egy Opel találkozó. Még soha nem voltam előtte Opel találkozón, egyik autómmal se. És a Kakucsring-es Blitzficken sikerült eljutnunk, és ott a 90-es évek legszebb autója díjat meg is nyertem vele. Jövőbeni tervekkel kapcsolatban nem szeretném igazából eladni a gépjárművet, tehát szeretném megőrizni a gyári állapotát minél hosszabb ideig, ameddig csak tudom. Nyilván van egy-kettő Opel termék, amit szívesen kipróbálnék, gondolok itt OPC Astra-ra, OPC Insigniára, de őt mindenképpen szeretném megtartani még hosszú ideig.